Sziasztok, én Azurus vagyok, és ez egy ilyen tutoriál lesz a Wallpaper Engine-ről. Több haverom is kérdezte, hogy ez mégis micsoda, mert itt a Discord nekem kijelzi Playing Wallpaper Engine, és kérdezték, hogy mi a francát, úgy megmutattam, és gondoltam, csinálok róla tutoriált, ez több videóból fog állni, csak megmutatom, hogy mire jó ez egyáltalán, és a következőben, hogy lehet csinálni ilyen hátteret. Szóval van rengeteg háttérkép, amit így be lehet állítani. Például itt van ez az esős, ez az egyik kedvencem, és itt ebbe a programba be lehet állítani azt is, hogyha mondjuk több kijelződ van, akkor megfogod, és így kivetíted az egészre, és így széthúzod, de ez a nagy felbontásúaknál jó, és ez itt éppen bebagolt. Miért ne bagolna be videóba, köszönöm. Szóval, még van ilyen Matrixos is például, ezt is letöltöttem. Azt mindjárt megmutatom, hogy kell így letöltögetni képeket. Ez csak simán egy ilyen videó. Ez a csillagos például, ami olyan, hogy így ha mozgatod az egeret, akkor ilyen kicsit térhatása van, úgymond. És ez is az egyik nagy kedvencem. Vannak olyanok is, amik személyre szabhatóbbak, mint például ez a DNS-es és kocsis, de színeket lehet állítani sokféle módon. Aztán van például ilyen, ez is egy ilyen sima videót játszik le, és itt is, viszont itt van hang, csak én nem hallom, na mindegy. Aztán van a lejátszási sebesség, hogy nagyon gyors legyen, vagy lassú. És akinek Nvidia-s a videókártyája, annak mutatja is, hogy hány FPS-sel megy. Azt majd megmutatom a következő tutoriálban, hogy lehet kikapcsolni. Hogy azért nem mutastam már, hogy hány FPS a háttérkép, de ha valakinek tetszik, akár ott is hagyhatja, hát ki milyen igazából. Aztán pozícióját is lehet, hogyha nagyobb a háttérnél áll, de ez inkább a ilyen több monitorosnál hasznos. Aztán, hogy ez is a több monitorosnál hasznos, hogy itt hogy helyezkedjen el. Aztán van benne például ilyen, ez egy ilyen 3D-s animáció. Van az a része is, hogy csinálhatsz te is saját élő háttérképet. Következő videóban az ilyen particle, én úgy hívom, hogy particle systemet fogom megmutatni, hogy így reagál az egérre a dolog, meg így követi az egeret. Így. És ennek a elkészülését fogjátok látni. Illetve ilyet is csináltam már, csak így teszteltem itt is szintén ezeket. Van benne például akár egy timelapse is. És persze itt is lehet szabályozni, hogy milyen hangerővel menjen. Így. Itt a séma színnél azt állítod be, hogy milyen legyen a start menü és társai. Remélem copyrightos vagy. Leállítom, mert félek, hogy copyrightos. Itt a műhelyben lehet letölteni sok ilyen háttérképet. Itt lehet szűrni, hogy mit tudom én, ha én tájképet szeretnék, akkor tájképeket hozzon be.
például ez, ha megtetszik, akkor így letöltés, és akkor ez így letölti a háttérképet. Vagy hogyha én azt mondom, hogy minden lehet, csak nem tájkép, akkor megint rákattintok. Én is sokszor esek abba a hibába, hogy ugye nem akarom, hogy csak tájkép legyen, és így felejtem. Tehát, hogyha azt akarod, hogy ne csak tájkép legyen, de lehet tájkép is, na azt jól megmondtam, akkor még egyszer ki kell így, rá kell kattintani, és így lesz tájkép is, meg minden más is. Illetve, ha mondjuk te kitalálod, hogy mit tudom én, kecskés háttérképet akarsz, akkor beírod angolul, hogy kecske, mondom, beírod angolul, közben be is állította nekünk automatikusan azt a háttérképet, hát lehetne élesebb is, de jó ez. Szóval beírod, hogy kecske, és akkor kiválasztod, hogy ami neked szimpatikus, mondjuk ez, így, és letölti, ha letölti egyáltalán. Szóval, hogyha letölti, és akkor automatikusan beállítja majd magának ezt is. És ezzel mondjuk meg lehet trollkodni havert, hogyha megvan ez a vagy megvan ez a Wallpaper engine-je, és akkor beírod, hogy kecske, vagy akármi, és akkor így megtrollkodod. Elmegy a haverod, mit tudom én, WC-re, vagy mit tudom én, addig te beállítasz neki egy ilyen kecskét, és itt csak nézni fog, hogy WTF itt egy kecske. Vagy akármilyen trollságokra is használható. És valakinek ez kell háttérképnek, really? Az jó. Na szóval, visszatérve a videóra, ezt így lehakítjuk. Ennyi lett volna ez a kis rövid bemutató erről a programról. A következő részben ugye megmutatom, hogy kell csinálni háttérképet. Ha szeretnétek még ilyen hasonló videókat, akkor iratkozzatok fel a csatornámra, és lájkoljátok, ha tetszett ez a tutoriál, és ha hasznos volt a számotokra. További elérhetőségeim a leírásban lesznek megtalálhatók. Sziasztok! Ezt most komolyan valaki használja háttérképnek. Hát